Sziasztok! Megnézzük, hogy van a valaha szeretett kedves, vagyis az ex. Mi van vele? Mit akar még tőled, vagy akar-e még tőled egyáltalán valamit? Szóval most azt kérdezzük meg először, hogy mit gondol ez a régen szeretett személy most? Hogyan gondolkodik rólad? Erről mit tudhatunk meg? A nézőről hogyan gondolkodik az a személy, akit a néző régen szeretett, és lehet, hogy még most is azért ott van a szívében. Lássuk, hogy mit tudhatunk meg róla. Hogy van ez az ember? Mit gondol a szeretett nézőről? Ahogy kiraktam most itt ezt, az jött közben, hogy nézi a pénzt, és közben pedig fáj a szíve az elvesztett érzések miatt, azok az érzések miatt, amit már lehet, hogy elvesztek, lehet, hogy már nincs is meg, fél attól, hogy eltűnnek. Ugyanakkor meg mégis itt a hűséggel azt gondolom, hogy ő benne viszont van egyfajta mély elköteleződés is, mármint az érzések tekintetében, és elképesztően nagy magány van benne, olyan elárvultnak érzékelem most őt, olyan nem is tudom, hogy mihez kezdjek ezzel a világgal, szóval egy ilyen gondolatot, olyan érzésvilágot közvetítenek most az energiák, úgyhogy, és tényleg az jött, amikor így kiraktam, hogy és mit kezdjek ezzel a sok pénzzel. Tehát akiknél az a variáció van, hogy a szétválásban szerepe volt a vagyonnak, a pénznek, vagy azon esetleg ment a vita, vagy ilyen, és mondjuk emellett kardoskodott, akkor most biztos, hogy bánja azt, hogy ő amellett érvelt, és az is biztos, hogyha nem erről volt szó, akkor is azok az érzések, amik veled együtt eltűntek az életéből, azok borzasztóan hiányoznak, és félnek, hogy végleg eltűntek az életéből. Mert ha itt nem a hiába lévő vagyont jelenti a pénz, akkor azt jelenti, hogy rád, mint egy kincsre gondol, és ő maga, amikor egyedül van és magába mélyed, akkor ezt a kincset látja maga előtt, és néhány esetben bánkódik is amiatt, hogy nem az övé ez a kincs. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegy férfiról. Mit tudhatunk meg az özvegy férfiről? Mi az, amit... Hát nagyon érdekes, mert olyan, minthogyha ő ezt ki szeretné kommunikálni, el szeretné mondani, vagy legalábbis kifejezésre juttatni mindazt, ami benne van veled kapcsolatban. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a féltékenység, milyen félelmek azok, amelyek itt gyötrik. Olyan, mintha az jön közben, hogy az elválásotok, hogy az örökre szólt, tehát ilyen gondolatai vannak, hogy az elvárásotok örökre szólt, az őt nagyon megviselte, egyes esetekben tényleges betegség mélységig viselte meg, de mindenképpen érzékeli azt a közérzetbeli hiányt, amit a te veszteséged okoz neki.
Vagyis olyan, mint hogyha elvitted volna a kezét, lábát, a féltestét, szóval a lényének egy részét elvitted volna, és ezt ő így éli meg. És attól fél, hogy ez még csak rosszabb lesz, hogy ebbe ő még inkább bele sötétedik, bele szomorodik, és én legalábbis ilyen gondolatok járnak a fejében, és a hűségre kérnék szépen most még, a hűségre. Hát lehetséges, hogy azon is elgondolkodik, hogy ez nem normális, hogy ilyen szinten még mindig benne vagy. Nem normális, hogy ilyen szinten veled éli az életét, hogy a gondolatait így lekötöd, hogy ez már olyan, mintha megbabonáztad volna, vagy mint hogyha valamiféle, mint egy ragály, úgy vagy hozzátapadva az életéhez, és ő ezen nagyon sokat gondolkodik, hogy ez hogyan van. Lehetséges, hogy ő egyébként az a fajta ember, aki könnyedén szokta venni az életnek a jövésmenését, elég rugalmas bizonyos tekintetben, de úgy tűnik, hogy ez most megakadt a torkán, ez a dolog, hogy téged hogyan tudjon elengedni, hogyan tudjon az életéből eltávolítani, kirakni. Lehetséges, hogy úgy gondolta, amikor ti szakítottatok, hogy ez menni fog, hiszen már korábban is ment, akkor is megoldotta, most is megfogja, és most azt kell tapasztalnia, hogy ez bizony nem így van, veled kapcsolatosan nagyon nem így működik. És bizony azt látom például, amikor ilyen párkapcsolati elemzéseket csinálok, hogy van ilyen kapcsolódás, ami addig nem szűnik meg, vagy addig nem tudja a felek lerakni, ameddig a feladatát ez a kapcsolat be nem teljesíti, és már többször is mondtam, hogy van, amikor például hármas kapcsolatnál is vagy azért, mert el kell válnia, vagy azért, mert valamit meg kell tanulnia belőle, vagy például most olyat láttam legutóbb, hogy egyik a másiknak segít, olyan módon segít, hogy az életfeladatukba beleálljanak, és olyan energiát tudnak egymásnak adni, ami a múltból származik, ami segítségére van, hogy elkezdjenek beleállni. Mind a ketten alapvetően egy olyan típusú emberek, akik különcködők, nem igazán szeretnek elköteleződni, akár csak itt ő is úgy lehet, hogy neki nem volt ezzel gondja, hogy neki nagyon el kellett volna köteleződni, vagy megelégedtek eddig bárki azzal a elköteleződési minőséggel, amit ő nyújtani tudott, és itt azt látjuk, hogy ő maga van oda ezért a kapcsolatért, ő maga nem tud megszabadulni tőle, tehát ez az elköteleződési problémáját ez a kapcsolat valószínűleg gyógyítja, ez az orvosság rá. Azért jött az életébe a ti kapcsolatotok, hogy ezt a fajta kötődési problémát, azt elkezdje benne szépen felhúzni, aztán elkezdje meggyógyítani, oldani azokat a gátokat, ami őt ebben a helyzetben tartotta, és ilyen esetben a legtöbbször benned is ez megy végbe. Ez ugyanezzel a kapcsolattal. Tehát nagyon gyakori, hogy mindkettőtöknél ez a kötődési problémának a feloldása az, ami a célja a kapcsolatnak, és addig, ameddig
ezt így meg nem oldjátok egy bizonyos szintig, addig nem is tudtok egymástól így megszabadulni. Na, és akkor megnézzük, hogy milyen érzései vannak, hogyha már ezek voltak irántad a gondolatai, és látjuk, itt van a szerelem, tehát ő nagyon a szívében vagy még hogyha ezt csak gondolati szinten kérdeztük is most megkérdezzük, hogy ennek az ex-nek a néző milyen érzéseket hoz, mit jelent számára, mit érez iránta ez az ex, a néző iránt, mit érez iránta, mit érez ez az ex, mi az, amit ő érez, mi az, amit érez ez az ex a néző iránt. Lehetséges, hogy nagyon nagy akadályokat lát ő köztetek, tehát hogy az, hogy a ti kapcsolatotok az megvalósuljon, az nagyon nagy akadályokba ütközik, ahogy ő érzékeli, vagy ahogy ő érzi, és lehet, hogy az volt az egyik akadály, hogy nem tudtatok megfelelően kommunikálni, vagy ő nem tudta kifejezni az érzéseit, vagy mind a ketten. És olyan, minthogyha itt hátat fordítottatok volna egymásnak, még akkor, amikor a kapcsolat megvolt, már a kapcsolat idején is más irányt vettetek. Lehetséges az, hogy nem egy nyelvet beszéltetek, vagy nehezen értettétek meg a másikat, illetve az is lehetséges, hogy próbáltátok a magatok véleményét a másikra rá tukmálni, erőszakolni, úgymond, és ez volt az, ami a kommunikációban megjelent, és ez volt az egyik akadály az érzéseknél, vagy hát most ez az egyik akadály, hogy az érzések megnyilvánuljanak, és lássuk akkor, hogy mit tudhatunk meg az ellenségről, mi az, amit itt az ellenségről megtudhatunk. Hát igen, hogy ezek az akadályok miatt, ezek a nehézségek, problémák miatt most nem nagyon élvezetes az élet. Nem mondhatnám, hogy fenékig tejfel neki, de hát valahogy mégiscsak elérdegél ez a szegény ember, és most akkor megkérdezzük az özvegyasszonyra, hogy mit tudhatunk meg. Özvegyasszonyra. Lehetséges, hogy az ex, ahol most van, ott elég sokat gondolkodik a dolgokon, azon, hogy hogyan távolodtatok el egymástól, hogy milyen nehézségeket okoz ez neki, azt ő hogyan éli meg, és ennek a negatív oldalát gondolja végig, tulajdonképpen úgy látom, de nem olyan módon értem én ezt a negatív oldalát, hogy ezen így kétségbe van esve, hanem így racionálisan végig gondolja azt, hogy mi minden ártott, úgymond az, hogy ti most nem vagytok együtt, mi minden változott meg az életében. Ez olyan, mint amikor számba veszi, hogy ezért is hiányzol, meg azért is hiányzol, meg ezt is jó volt együtt csinálni, meg az is jó volt, és akkor így, tehát, hogy amikor azt megállapítja, hogy így semmi nem jó, és ez így nagyon nehezére esik,
de ettől függetlenül azt úgy mégiscsak ezt csinálja. És akkor az özvegy férfira is kérek, hogy akkor ő vele kapcsolatosan milyen plusz információt kaphatunk. Mi az, amit ő vele? Mire vágyik ez az ember? Hát azt szeretné, hogyha rendeződnének a dolgok az életében, rendeződnének a kommunikációs problémák, rendeződnének azok a viták, amelyek vagy a meglévő, jelenleg meglévő kapcsolatában vannak, vagy a benne lévő ellentmondások egy-egy párkapcsolattal kapcsolatosan, vagy összefüggésben. Tehát itt az előbb már elkezdtem mondani, hogy azért vannak emberek, és ott az a sorra azt mutatta meg, amikor az ember, fia, lánya nem akar igazán mélyen elköteleződni, és ezt nem tudatosan csináljuk, hanem ez az életünk egyik feladata, vagy nehezítése, inkább így mondom, ez az akadálypályán, az életnek nevezető akadálypályán egy gát, egy blokk, ami olyan láthatatlanul ott szépen csöndben el van a háttérben, és nem is tudjuk, hogy került oda. Nagyon sok esetben nem mi magunk rejtettük el, már úgy értve nem mi magunk, hogy nem a mi megtapasztalásunk miatt van ott ez az elköteleződéstől való félelem, hanem például valamelyik ősünknek a problémáját vettük magunkra, teljesen tudattalanul a génjeinkben hoztuk, a nagyanyánk már gondoskodott róla, hogy az meglegyen, vagy még az ő anyja, és ezt cipeljük, és amikor ilyennel van dolgunk, akkor erről fogalmunk sincsen. Csak azt vesszük észre, hogy valahogy nem akarnak működni a párkapcsolataink, valahogy hogy mindig oda jutunk ki, hogy valahogy vita lesz, nem jövünk ki jól, pedig úgy szeretnénk, és annyira vágyunk rá, és olyan jó lenne, hogyha ez már működne, és nem értjük, hogy már megint miért ilyen emberbe botlunk bele, pedig valójában nem az emberekkel van a gond, hanem a mi belső, általunk ismeretlen energiákkal, és tényleg nem ismerjük ezeket az energiákat, fogalmunk sincsen róla, de ezt sugározzuk kifelé. És nem is tudunk rájönni, hogy ez így van mindaddig, ameddig valaki ezt meg nem nézi nekünk, addig csak a vaksötétben tapogatózunk, viszont erre van mód. És akkor, ha erre rájövünk, akkor elkezdhetünk rajta dolgozni, hogy mi lehetett az az ok, és mik voltak már korábban is a jelek. És ő most valahogy ezen gondolkodik, hogy lehet az, hogy egy kapcsolat az mindig ilyen veszekedős, hogy lehet az, hogy egy kapcsolat az mindig ilyen, hogy őt is mindig ott marad, árván, egyedül, becsapva, mert azért ez azt is jelenti, tehát nem csak azt jelenti, hogy olyan szépen gondol rád, hanem azt is jelenti, hogy sajnálgatja saját magát, ugyanakkor vágyik is arra, hogy legyen már végre valami jó. És szerintem, akik nézik ezt a videókat, azoknak is ugyanez az érzés van bennük, mint amit itt látok ennél az ex-nél, hogy ő is ezt éli meg, hogy úgy járt már megint, de mikor lesz már jó? És ha már idáig eljutunk, hogy de mikor lesz már jó, akkor onnan már csak egy lépés, a következő lépés az, hogy jó legyen, de azt meg kell tenni, azt a következő lépést, és fel kell ismerni, hogy azért menni kell, nem fog jönni, és nem fog magától megoldódni a szituáció. De az, hogy ez az ex fog-e téged keresni, na ezt nem tudjuk, de megkérdezzük most, hogy ő részéről mire számíthatsz.
a néző mire számíthat ettől az ex-től a következő egy-két hetes, néhány napos időszakban, mire várhat tőle, jön-e, gondol-e, hívja-e, szóval ez az ex fog-e valamit az néző felé kezdeményezni a következő időszakban, fog-e valamit tenni. És megint úgy jártam, hogy már itt a vágynál annyira örültem, hogy végre azt tudom mondani, hogy nagy esélye van. Nem nagy esélye van, de azért lehetséges, hogy néhány esetben lesz találkozás, méghozzá olyan igazi találkozás, olyan nagyon jó, olyan kellemes, olyan, amire vágynátok. Viszont a többségnél azt gondolom, hogy ez olyan, mint a kutya vacsorája, nagyon bizonytalan, nagyon nem lehet rá biztosítást kötni, mert hogy ez aztán semmi. De megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk meg a látogatástól. A látogatásról mit tudhatunk meg. Mi az, ami inkább fogadást ne kössünk erre. És itt megint azt mondja, hogy nem várható találkozás, nem sok esetben várható, itt megint a szomorúság marad meg. És a vágyra is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Milyen alakulás történik itt? A női félben történik itt valamilyen átalakulás, de milyen? Hirtelen, váratlan átalakulás történik, és most az jön ezzel kapcsolatosan, hogy lehetséges, hogy felismeri azt, hogy hogyan lehet ezt a kapcsolatot úgy elengedni, hogy közben ne sérüljön. Van, amikor csak úgy hirtelen érkezik egy ötlet a fejünkbe, hogy most, vagy például egy ilyen videón keresztül egy mondat, hogy hogyan lehet elengedni, és például most, ahogy így csináltam így elemzést, hogy az egyik kapcsolatnál láttam olyat, hogy ők azért érzik azt a nagy kötődést a másik iránt, mert egy előző életbeli ilyen fogadalom köti őket egymáshoz, és anélkül, hogy például az egyik fél megérdemelné, vagy bármit tenne érte, a másik rajong, oda van érte és rajong. Na ez egy ilyen kötelék, amit viszont munkával, le lehet önmunkával dolgozni, vagy pedig kivárni, amíg a második Szaturnusz visszatérése lesz. Na hát ez azért sok nézőnek sokára lesz még, mert az olyan 58-59 éves korban, de ha addig nem akartok várni, akkor lehet önmunkával is ezen dolgozni, de ott onnantól kezdve, amikor már az megtörténik, akkor már ott az idő, illetve maguk az energiák kegyelmeznek meg, és segítenek ezt a bálványozós hozzá kötődést feloldani, és ez most így eszembe jutott, hogy most éppen hasonlót láttam, és ez az átalakulás például nála az ő vágyaiban is megindulhat, hogyha képes magától azt mondani, hogy jó, akkor bálványom tárgyát most már hajlandó vagyok olyannak látni, amilyen, és nem teszek rá még külön koronát, meg külön gyémántot, meg csillogókat, és hajlandó vagyok azt látni. És itt a halált itt ennek érzékelem, hogy ő ebben a kapcsolatban
ő hajlandó már annak látni az exet, aki valójában, és ez nagy változást fog benne megvalósítani, és hirtelen jön ez az egész. Tehát, hogy ilyen, és tényleg úgy szokott jönni, hogy ilyen villanásszerűen, vagy hogy reggel felkelek, és akkor azt gondolom, hogy jaj, milyen voltam, hát mit is láttam benne. Szóval, hogy valahogy ilyen energiát érzékelek itt most ebből. Hogyha te úgy gondolod, hogy a ti helyzetetek hasonló vagy más, és szeretnéd azt, hogy egyénileg megnézzük, akkor a lenti elérhetőségen tudsz keresni. Ez ügyben, ha elemzést kérnél, horoszkóp elemzést, vagy harmónia elemzést, arra is megtalálod a lent az elérhetőségeket. És egyébként pedig ezekben az egyéni önismereti oldásokban, amiben tehát én a kettőt ötvözöm, ezt az energiákkal való munkát, és az önálló magunkon való dolgozást. Én szerintem a kettőben együtt van a megoldás. Kipróbáltam mindegyiket külön-külön is, és ez a leghatékonyabb. Nálam biztos, hogy ez működik, és ezért én ezt tudom mindenkinek ajánlani, és adni is, úgyhogy azt is, az ügyben is tudtok keresni. Egyébként pedig, ha nem, akkor azt is köszönöm, hogy itt vagytok, és ha megírjátok kommentbe, hogy mit gondoltok, hálás vagyok érte, mert mindenből tanulok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!